Gombai hó. Itt megmaradsz, gondolom. A csönd végtelen hótakaróján olykor kutyaugatás porzik. A diófa szinte a szemem előtt vetkőzött csontig, s most úgy hordja a dér koronáját, mint északi királyok. Végigfut bennem a kép, mikor a ház mögé kiállok. A dombok köttakaróban. Villanypóznák iramodnak értük a ködbe, mintha láthatatlan hajókat akarnának idekötni, melyek ott ringatóznak valahol, ég és föld közt, fölle. Lent a völgyben kémény füstöl. A házlakóit nem ismerem, és egész más néznek most belső térképemen, de a látott vidék átdereng, ahogy én is belé visszatükröződöm, mintha szemfényvesztők élnének ezen a földön. Pedig csak a nyugalom lankái ölelkeznek itt, s bennem. Minden valamiért történik vagy áll, de sohasem valami ellen. Vagy önmagában, csak úgy, mert ilyennek is kell lenni. És nem mindig, mindenhol, mindennek megfelelni. Nem egyedül jöttem, súlyos koporsók fedele pattan. Itt szabadok lehetnek végre, akiket magamba falasztam. S tán én is meglelem a békét, amiről eddig csak könyvek regéltek, s a hallgatás évei után felbugyoghat torkomból az ének, önként bevart szám cérnáját felszaggatják majd az esték, mikor boromtükrén átrezeg egy-egy csillag, szellő, emlék, s a csönd pohárba belelóg egy nimfa ujja, mert az ölemben elaludt, se baj. Majd ha ébred, kezdem újra. Vagy soha többé, nem érdekes. Talán egy egész más történetbe kezdek, hol volt, hol nem volt, vagy inkább meséljen ő egy szebbet. Jó most a ház mögött csak állni. Előttem rigó lépte hókottái, a szél olykor beléjük lapoz, s mintha ezekből játszana a környék, kakasok, tyúkok, az erdő madarai, még a szerteszort házak füstcsíkjait is hallani. Szimatolom az időt, a szomszédból Bernát hegyiles, egyikünk sem ideges, csak meredünk a mozdulatlan tájba, s néha átpillantunk egymásra. Ő, aki ezt a csodát már régóta nézi, ősei szemével évszázadok óta, számára semmi sem különös, mindig csak ugyanaz a nóta, s én, aki most ülök hangszerhez először, mert eddig csak részegült hallgatója voltam, s mint őt jó meleg bundája, beburkol a környék muzsikája, s akár egy karaván rögtönzött piacán elém tárul minden, amit eltékozoltam, körém gyűlnek, akiket elvesztettem, vállamhoz ér, aki már foghatatlan távol, legördülnek mind dombok oldaláról, hol a szánkó, suhannék utánuk, de búcsút intnek, mutatják vége, engedjük el egymást, játszunk Isten kezére. Villanypóznák mentén ködbe lépnek, elvonul a karaván, jégre csentő hajók indulnak velük innen. Nehéz lesz kiürült koporsók lakóit hinnem. Szétpattant láncok csörrennek roppanó havon. Kifosztva állok itt a ház mögött, és végre felfoghatatlan gazdagon. Nyakamba szitáló hódara józanét. Csöndágon fakopáncs, az űrbe átkopog, átkopog az űrbe, s én hóporzáson átlesem, hogy jössz-e, megfogjuk egymás kezét, sétálunk egyet a télben, s mint jégcsapokat házereszről, apránként, szinte szórakozottan, letördelek mindent, amitől egy életen át féltem. Itt megmaradsz, gondolom. Leeresztett karral is, pajstalan és vértelen. Már lakom itt egy ideje, de örülnék, ha ez a zene szólna akkor is, amikor érkezem.